A mai alkalommal a földrajz kísérletben a tornádót szeretném szemléltetni. Tornádó az egy pusztító erejű légörvény, meteorológiai jelenség, amely kialakulásában az erőteljes konvektív feláramlásnak van szerepe. A meleg levegő feláramlásával a feláramló meleg levegő lehűl, páratartalma kicsapódik, és gomoly felhő képződik. A kisebb-nagyobb gomoly felhőkben a kicsapódás hatására még további feláramlások keletkezhetnek. A felhő és a környezete között jelentős nyomáskülönbség alakulhat ki, és a felhőben megindulhat egy örvénylő mozgás a felhő tetejétől a felhő alapfele. Ha erős a nyomás, a hőmérséklet különbség és nagy a nyomás különbség, akkor ez az örvénylő mozgás kiléphet a felhőből és elindul a föld felszíne fele. Ez az örvénylő tölcsérszerű felhőből kilépő légörvény, ha eléri a föld felszínét, akkor beszélünk tornádóról. Ahhoz, hogy a tornádót szemléltessem, ugye ez alapvetően egy légörvény, én mégis, hogy most szemléletesebb legyen, ezt vízben fogom létrehozni, amiben egy mágnes keverő lesz a segítségemre, egy erre a mágnes keverőre elhelyezett főzőpohár, amibe víz van, és ebbe egy kis mágnes. Tehát az erős feláramlást, illetve az örvénylő mozgást én most a mágnes segítségével fogom megvalósítani. A víz fölötti terület jelképezi most ebben az esetben a gomoly felhőt, vagy az ivatar felhőt, és azt fogjuk megnézni, hogy hogyan indul ki a felhőből, és halad a talaj felszíne felé, vagyis a mágnes keverőnk felé a felhőből kialakuló örvénylő mozgás, vagyis a tornádó. Lassan próbálom elindítani az örvényt, hogy tényleg látható legyen, hogy fölülről indul és alakul ki. És éri el a föld felszínét. Amikor elindul a felhő alapból a föld felszín fele a légörvény, de még nem éri el a föld felszínét, akkor csak tubának nevezzük. A légörvényben nagyon alacsony a belsejében, a tornádó belsejében a légnyomás, ezért nagy erővel kívülről befele haladnak ezek a légörvények. Természetesen a föld forgásából származó eltérítő erő az, ami ezt a körkörös örvénylő mozgást kialakítja. Mivel a belsejében nagyon alacsony a légnyomás, ezt itt a vízben is lehet látni, hogy a vízben keletkezett, jelen esetben a vízben keletkezett tornádó belsejében akár az ujjamat is beledughatnám, nem lenne vizes, hiszen a vízszemcsék, vízrészecskék eltűnnek belőle. Tornádó jelensége nem Magyarországra a legjellemzőbb légköri képződmény, de Magyarországon is előfordul, leggyakrabban az alföldi területeken, ahol nagy hőmérséklet különbségek jellemzőek Magyarországon, illetve ezek a tornádók természetesen a kis légköri képződmények nem olyan nagy kiterjedésűek, nem olyan nagy szélsebességet mutatnak, mint mondjuk Florida környékén, Észak-Amerikában, de itt is megfigyelhető. Ha valaki szeretne ilyet látni, akkor nyári viharok alkalmával esetleg módjában lesz.